A miniszterelnökséget vezető államtitkár volt pénzügyminiszter. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Államtitkár úr, föltettem azt a kérdést, ami már a hírlapokban megjelent, illetve a neten is, hogy esetleg leendő pénzügyminiszter? Én már voltam pénzügyminiszter, köszönöm szépen a biztatást. Mindenféle spekulációk vagy mindenféle hírlapi szeréd és vadapkacsáknak nem érdemes felülni. Tehát kacsa? Én azt gondolom, hogy igen, nyilván mindig megvan a lehetősége a kormányfőnek, hogy értékelje a kormány munkáját, és hogyha szükségét látja, akkor nem csak személyi, hanem szerkezeti változásokat is kezdeményezzen. Ezt a miniszterelnök úr el fogja majd végezni. Én azt gondolom, hogy nekem nem az a szerepem, hogy mindenféle spekulációba vegyek részt, hanem alapvetően az, hogy azt a munkát végezzem, mint a miniszterelnökség vezetése jelent. Felegi Tamás tárca nélküli miniszteri jelölése, illetve valószínűleg meg is választása és az IMF tárgyalásokban való részvétele úgy tűnik, hogy nem csak lehetőséget teremt, hanem ki is kényszeríti bizonyos szempontból a kormány átalakítását. Ekkor sem lehetséges, hogy megjelenik újra a pénzügyi tárca? Azt soha nem lehet mondani, hogy soha, hiszen amit ember alkot, az mindig csak átmeneti időszakra szól. Tehát nyilván egy ilyen kormányzati szerkezet is, maga a szerkezet és a hozzárendelt személyek is egy átmeneti időszakot képeznek. Így is elég sok dicséretet kaptunk, hogy az elmúlt 18 hónapot személyi változás nélkül dolgozta végig ez a kormány. Erre nem is volt példa az elmúlt 20 esztendőben. Elég sok kritikát is. Nyilván kritika is volt, és dicséret is volt, remélem. Tehát volt ez is, volt az is. Azt kell mondanom, hogy a körülményekhez képest a kormány és maga a kormány szerkezet is jól teljesített, de minden ilyen dolog nyilván tökéletesítésre szorulhat, tehát a jónál is van jobb. Államtitkár úr, költségvetés, tudjuk a sarokszámokat, módosított a kormány a költségvetési előterjesztésen, de hát az ördög a részletekben rejlik. Mik a részletei a költségvetésnek? Hát kezdjük onnan, hogy amikor augusztusban elkészült a 2012-es költségvetésnek a tervezete, akkor nyilván még egy világgazdaság vagy európai gazdaság szempontjából kedvezőbb forgatókönyvvel számolhattunk mi is. Nem csak mi egyébként, hagyj jegyezzem meg, hogy 2011. szeptemberében maga az IMF is, amikor kiadott egy országjelentést Magyarországról, akkor ebben a jelentésben 1,7%-os növekedési kilátás szerepelt 2012-re. Ehhez képest még sokkal konzervatívabb vagy visszafogottabb 1,5%-kal számoltunk. Igen, de akkor már látható volt valamilyen szinten, vagy akkor már az IMF is sejthette, hogy recesszió közeli állapotba kerül Európa viharos gyorsasággal, görög válság, olasz válság. Hát szeptemberben még ők sem sejtették, de aztán szeptember és mondjuk november között azért nagyon fordult a világ, nagyot változott a hangulat, és lehet azt látni, hogy amikor mondjuk Németországban a korábbi 1,5% helyett csak 0,5-1% közötti növekedéssel számolnak, akkor nyilván Magyarország sem teheti meg, hogy felelőtlen módon ne alkalmazkodjon a helyzethez, újra kell számolni, újra kell tervezni a költségvetést, és ezt a munkát kezdte el a kormány. Ahogy ma Matolcsy úr, gazdasági miniszter úr bejelentette, átszámoltuk egy 0,5%-os gazdasági növekedésre, és egy más árfolyamra is. Én fontosabbnak tekintem a növekedés, hiszen ez sokkal több bevételi kiadási szám függ, de az sem mindegy, hogy milyen árfolyamon számol. Miért vártak egyébként a 299 forintos árfolyammal, hiszen 317 forint is volt az euró, és honnan tudják, hogy 2012-ben 299 körül alakul? Ha megnézi, 2011-ben azért elég hektikusan alakult az árfolyam, tehát volt ez jóval 300 alatt, aztán persze volt 300 fölött is. Most inkább arra kell számolni, hogy egy olyan 300 körüli árfolyamon fog esetleg az euró-forint árfolyam alakulni. Ezért tervez így a kormány. Mi örülni fogunk annak egyébként, hogyha ennél kisebb mértékű lesz csak a forint gyengülés, és erősödni fog a forint. Mi is ebben vagyunk érdekeltek, hiszen az államadósságnak körülbelül a 60%-a devizában van, tehát hogyha egy erősebb árfolyam alakul ki, akkor csökkennek a kamatterhek, csökken az adósságszolgálat, és ez a költségvetés számára is jó. Nagyon fontos, mennyit hoz a költségvetésnek mondjuk egy 280 forintos euró árfolyam? Hát fejből most pontos számot nem tudok mondani, ha 280 lenne az árfolyam, akkor azért azt kell mondanom, hogy az így ilyen 100 milliárdos megtakarítást hozhatna akár kamat oldalon. Tehát nekünk is nagyon fontos, hogy a forint gyengülése átmeneti legyen, és egy növekedés, erősödés következzen be. 0,5%-os növekedés. Mi van, ha ez nem jön be? Mennyire flexibilis a költségvetés? Mennyire flexibilis a kormányzat abban az esetben, hogyha a költségvetés nem úgy alakul, vagy a gazdasági környezet nem úgy alakul, hogy ezt a költségvetést támogassa? Igen, hát ebben az évben sem pontosan úgy alakult, hogy azt 2010 végén vártuk, és azt kell mondanom, hogy a kormány elég gyorsan és elég
határozottan tudott reagálni arra, ami történt ebben az évben. Ugye emlékezzen vissza, 2011. februárjában tartottunk még csak ebből az évből, amikor már látszott, hogy esetleg egy sokkal szerényebb növekedésre van csak kilátás, és az európai gazdaság exportbővülése nem lesz olyan dinamikus, mint ahogy az még 2010 végén tűnt. Már ekkor lépéseket tettünk, 250 milliárd forintot zároltunk a tárcák kiadásaiból, és azt mondtuk, hogy ha a növekedés nem alakul úgy, akkor ezt el is fogjuk vonni a tárcáktól, ez meg is történt. Tehát azt kell mondanom, hogy ez a kormány képes arra, hogy évközben is hozzon, ha szükséges, döntéseket és változásokat. Erre készülünk 12-ben is, de hadd tegyem mindjárt azt is hozzá, hogy viszonylag nagy tartalékkal számolunk még mindig, és reméljük, hogy ez a tartalék elegendő lesz arra. Ez most ez a tartalék? Elnézést. Hát ez most a számokra. Ez most csökkent, tekintettel arra, hogy 200 milliárd eltűnik belőle. Így van, a 1,5%-ból fél százalékra történő visszavétel miatt 200 milliárdot be kell forgatni ebbe a kiigazításba, de még mindig van egy 100 milliárdos nagyságrendű összeg. Abban bízunk, hogy ez elegendő tartalék lesz. Országvédelmi alap? Országvédelmi alap marad. Tehát én azt gondolom, hogy még egyszer, hogyha ez a tartalék nem lesz elegendő, akkor készek vagyunk arra, hogy évközben megint hozzányúljunk elsősorban a kiadási oldalhoz, és ott olyan zárulásokat hajtsunk végre, hogy a 2,5% körüli hiány, amit nagyon fontos célnak tekintünk 2012-ben, az teljesüljön. Egy mondatot hadd tegyek ehhez hozzá. Ugye az elmúlt 7 évben tartósan, folyamatosan túlzott deficit eljárás alatt állt Magyarország Brüsszelben, büntettek bennünket azért, hogy szégyenpadon voltunk, mert a 3% alatti hiány nem tudtuk teljesíteni. Hát azt kell mondanom, hogy már az idejében teljesítjük, igaz, hogy még egyszeri bevételekből, de 2012-ben már a nyugdíjpénztári bevételek nélkül szeretnénk ezt teljesíteni. Azt gondolom, hogy ez önmagában egy breaking news Magyarország számára, mert ilyen még az elmúlt 7 évben, sőt az elmúlt 20 évben sem volt. Magánnyugdíjpénztárak újra célba kerültek. Rendezni kell a magánnyugdíjpénztárak sorsát. Tehát én azt gondolom, hogy ez a se ide, se oda állapot, ez a magánnyugdíjpénztári tagoknak sem jó. Tehát meg kell hozni előbb-utóbb a kormány szempontjából azt a döntést, hogy milyen magánnyugdíjpénztárakat akar tartósan, nem 1-2 évre, hanem 5-10 év távlatában. Tehát vagy azt mondjuk, hogy valaki csak a magánnyugdíjpénztárban halmoz fel a nyugdíjas évére, mert úgy gondolja, hogy az ő jövedelme, az ő bevételei, az ő életkörülményei olyanok, hogy ez elegendő lesz majd a nyugdíjas korára, vagy pedig azt mondja, hogy ő a biztosabbat választ, és az állami rendszerben fog maradni. Ezt a döntést előbb-utóbb meg kell hozni a kormány számára. Ez a lépés, amit itt közöltek a bejátszásban, és azt gondolom, hogy már ennek az első eleme. Államtitkár úr, menjünk tovább. Összeolvaszthatják a Magyar Nemzeti Bank és a pénzügyi szervezetek állami felügyeletének feladat és hatásköreit, és ezek ellátására létrejöhet egy új szuperhatóság. Erre az Országgyűlés Alkotmányügyi Bizottsága tett javaslatot. Ez szerint az új szervezet elnökét a köztársasági elnök nevezné ki. A pénzügyi hatóság és a jegybank elnökei, mint alelnökök dolgoznának tovább. Az ellenzék hevesen kritizálja a lépést, a jegybank jelenlegi vezetése is aggodalmát fejezte ki. Egy pénzügyi szuperszervezet jöhet létre a pénzügyi hatóság és a jegybank összevonásával. Ennek törvényi lehetőségeit teremtené meg Salamon László, az Alkotmányügyi Bizottság elnöke. Az Európai Központi Bank még a lehetőséget is agályosnak tartja. Közleményükben azt mondták, hogy ez teret adhat a monetáris politikai döntések befolyásolására. Természetesen mi kellő komolysággal fogjuk figyelembe venni az Európai Központi Banknak az álláspontját, ami ugye egy javaslat és észrevétel, mert a döntés a magyar parlament kezében van. A jegybank szerint az esetleges összeolvasztás megteremti annak lehetőségét, hogy a magyar gazdaságirányítás utolsó független intézménye is megszűnjön. Jó lehet, az Európai Unió területén van példa arra, hogy a jegybank és a pénzügyi felügyelet nem külön, hanem összevontan működik. Ez korán sem ördögtől való ötlet. Az viszont példátlan és jogszabályba ütközik, hogyha ezt jegybank elnöki ciklus közepén teszik meg. Az Alkotmányügyi Bizottság javaslata politikai és banki körökben is meglepetést keltett, hiszen a bizottság a parlamenti vita alatt álló MNB törvényt átugorva nyújtotta be javaslatát. Az új jegybanki törvénytervezet szerint a mindenkori jegybanki alelnököket az országgyűlésen keresztül a kormánytöbbség nevezhetné ki. Az este vendége továbbra is Varga Mihály miniszterelnökséget vezető államtitkár. Államtitkár úr, mi az oka annak, hogy hirtelen bejött egy új ötlet? Egyébként ez nem egészen új ötlet, én ha jól emlékszem, 2009-ben az IMF az már javasolta Magyarországnak, hogy mondjuk a pénzügyi felügyeletet és a Magyar Nemzeti Bankot össze kellene vonni.
Így van, egyetértek önnel, igen, ez többször fölmerült már ez a javaslat, részben hazai közgazdász elemzői körökből, részben pedig külföldi intézetektől is, tehát nincs ebben egy új javaslat. Másrészt én azt gondolom, hogy dolgoznak a képviselők, tehát félreértés ne essék, itt nem egy kormány javaslatról van szó. Tudomásul kell venni, hogy Magyarország egy parlamentáris demokrácia, a képviselők kezdeményezésekkel élhetnek. Több olyan esetet tudnék már önnek említeni, most legutóbb éppen az önkormányzati vagy a köznevelésről szóló törvényben, amikor a kormány javaslattal szemben döntött a parlamenti többség. Igen, tudomásul kell vennünk, hogy a népképviselők néha fölülírhatják a kormánynak a javaslatait. Most van egy ilyen kezdeményezés, mindjárt szeretném is tisztázni, hogy a kormány a maga részéről már a hét elején benyújtotta a jegybanktörvényről szóló javaslatát, és ehhez érkezett egy olyan kiegészítés, tegnap vagy tegnap előtt, ami arról szól, hogy valóban a jegybank és a pénzügyi felügyeletnek az összevonására, közös működésére kerüljön sor. Államtitkár úr, én átnéztem azt a törvényjavaslatot, amit a kormány benyújtott, az gyakorlatilag finomítja és pontosítja a jegybanknak a dolgait, tehát alapvetően nem egy strukturális átalakítást szeretne elérni. Ehhez képest a képviselők, illetve az Alkotmányügyi Bizottság által benyújtott javaslat egy alapvető strukturális módosításról beszél. Lehet ezt támogatni? Hát akkor kellene ettől megijednünk, ha ez része egy rossz javaslat lenne, mindjárt elmondom is a véleményemet. 2, hogyha itt már azonnal évvégén valami összevonásra vagy egy ilyen intézménynek a az ellenzéknek ez a legnagyobb félelme. Működtetésére kerülne sor. Na most először arról, hogy mi is ezzel a helyzet. Ahogy itt a bejátszásban is elhangzott a jegybank szóvivőjétől, több ilyen ország van Európában is, ahol közösen működik a felügyelet és a monetáris hatóság, a jegybank, és ezek jól működnek. Hát éppen a cseh miniszterelnök, aki ma Magyarországon járt, lepődött meg a kérdésen, amikor a sajtótájékoztatót tartott a magyar miniszterelnökkel, mert náluk például egy ilyen közös működtetés van. Azt kell mondanom, hogy ezt indokolja is bizonyos szempontból a magyar helyzet, hiszen az elmúlt évekre visszatekintek, akkor a devizahiteleknek az aránya, ennek a felhalmozódása, másrészt pedig az államadósságnak a növekedése azt mutatja, hogy itt bizony valami hiba volt, vagy valami rossz szerkezeti működés a felügyelet és a jegybank között. Nem lehet egészen pontosan tudni, hogy most a mikro vagy a makroszabályzással volt-e igazából gond. Egy biztos, hogy olyan helyzetbe kerültünk, amikor ezek az adósságállományok szépen felépültek. Na most, ami a közös működtetést illeti, én azt hiszem, hogy itt elsősorban a lehetőségét teremtett, vagy akarják megteremteni, mert ugye még nincs végszavazás előtt ez a javaslat, a lehetőségét akarják megteremteni a képviselők vagy a parlament, hogy egy ilyen összevont hatóság elkezdje a működését. Mennyiben érinti ez egyébként a jegybank függetlenségét? Tehát mennyiben sérül az a bizonyos nagyon sokra tartott függetlenség, amire mindig hivatkozik Magyarországon a Nemzeti Bank, illetve minden országban? Hát miért sérülne, vagy miért érint? Tehát nézze meg, a kormány beadta maga jegybanktörvényi javaslatát, és ehhez képest most egy képviselői módosító indítvány érkezett, ami még azért messze van attól, hogy ennek az elfogadására sor kerüljön. Tehát mi a mi szempontunkból a jegybanktörvénynek a módosítását ugye 40 nappal ezelőtt elküldtük Brüsszelbe, az Európai Központi Bank véleményezte Frankfurtban ezt a javaslatot, ez elküldte az észrevételeit, ebből a szempontból néhány pontosításra ma nyilván szükség lesz, de egyébként a magyar kormány nem kezdeményezett ilyen módosítást. De még egyszer mondom, ez egy olyan kezdeményezés, mint hogyha most valaki azt fogalmazná meg egy módosító javaslatban, hogy Magyarországon majd euróval kelljen fizetni. Ez nem azt jelenti, hogy január 1-ével már euróval fogunk fizetni, ez azt jelenti, hogy arra felé is nyithatunk, vagy arra felé is törekedhetünk, meg törekednünk is kell szerintem, hogy valamikor majd Magyarország ennek a valutának a bevezetésére érett legyen. Tehát ebből a szempontból ez egy képviselői javaslat, kinyit egy lehetőséget, de egyáltalán nem feltétlenül kell élni ezzel a lehetőséggel, ez majd egy parlamenti vagy kormány döntésen is múlik. Ugye az ellenzék itt azt vetette föl, hogy ez gyakorlatilag Fellegi Tamásnak az IMF-fel való tárgyalási pozícióit ronthatja. Akár már egy ilyen ötletnek a felvetése is. Van ebben valami? Hát nem feltétlenül ronthatja, még akár javíthatja is, mert én emlékszem arra... Ha visszagondolunk a 2009-es javaslatra, valóban van benne egy. Én emlékszem arra, amikor az IMF képviselői vetették föl ezt a szigorú pénzügyi felügyelet, ami ugye a makroprudenciális és a mikroprudenciális jogosítványoknak az összevonását is jelentheti. Tehát én azt gondolom, hogy ebből a szempontból, még akár az IMF szempontjából ez egy pozitív végkicsengési javaslat is lehet. Őket nyilván az zavarhatja vagy egyáltalán valami, hogy ez a javaslat hirtelen került elő, és mintha úgy tűnne, hogy ehhez, hogy mondjam, a kormánynak bármilyen köze is van. Nem erről van szó.
képviselők kezdeményeznek valamit, a kormány meg ki fogja erről alakítani az álláspontját nyilván, de egyenlőre várjuk meg, hogy mi történik ezzel a javaslattal a parlamentben. Államtitkár úr, hamarosan itt lesz a Bankszövetség elnöke, viszont ugye önök, a kormány és a Bankszövetség kötött egy megállapodást, amely 300 milliárdos terhet ró az elkövetkező 5 év költségvetésére, sőt ebből az első évre, sőt már idénre 90 milliárdot. Honnan teremtik elő ezt a 90 milliárd forintot? Ugye itt egy 7 év alatt fölépült állományról van szó, tehát én örülök annak, hogy ezt nem 1-2 hónap vagy egy fél év, 1 év alatt kell megoldani, hanem egy olyan kompromisszumos megoldás született, amiben a bankok is és a magyar költségvetés is, vagy a magyar állam is egy elhúzódó terhet vállalt csak. 90 milliárd forint, azt kell mondanom, hogy nagy összeg, de szerencsére nem olyan vészes összeg, ami ne érné meg azt az árat, hogy Magyarországon a devizahiteleknek az arányát csökkenteni tudjuk. Ugye most nagyon sok honfitársunk van abban a helyzetben, hogy a korábban mondjuk 140 forintos svájci frankos árfolyamon fölvett hitele megduplázódott, vagy éppen 3-szorosára nőtt. Nekünk az a célunk, hogy ez az állomány csökkenjen, és minél kevesebb ember kerüljön egy lehetetlen élethelyzetbe, ez pedig ez egy jó kompromisszum, egy jó megállapodás volt. Államtitkár úr, köszönöm, hogy eljött. Én is köszönöm szépen.